pár szóba kéne jellemeznem a csatornánkat, akkor azt tudnám mondani, hogy utazás, kaland, gyönyörű tájak és lendületesre vágott videó. Sziasztok! Én Ricsi vagyok. Én pedig Laura. És ez itt a Keep Rolling Studio. Mind a ketten nagyon szerettünk volna videózni, már amikor találkoztunk, beszéltünk erről, de nem igazán tudtuk, hogy mit csináljunk. És hát ekkor jött az ötlet, hogy mi lenne, ha elutaznánk a világ végére, ott töltenik egy évet, felvennék, hogy milyen tájakat láttunk. Hát így is történt. Végül is elutaztunk Új-Zélandra, és rengeteg helyet megnéztünk. Voltunk Gejzírparkba, Hobbit falván, voltunk egy titkos vízesésnél, amiről nagyon kevesen tudnak, és egyszerűen gyönyörű volt. De ez csak az első évad. Idén új lendületet vettünk, hosszas felkészülés után Új-Zélandról elindulunk haza, de előtte bejárjuk Új-Zélandot a tetejétől az aljáig, majd hazafelé megállunk Indonéziába, ahol szintúgy vár ránk majd egy-két kaland. Célunk az, hogy minél minőségi videókat készítsünk nektek, és hogy egy kicsivel szebbé tegyük a napjaitokat. Nagyon szeretjük ezt csinálni, és kedves nekünk a közösség, aki itt összegyűlt a csatornát. Nézz körül bátran a Keep Rolling Studio csatornáján, nyomd meg a feliratkozás gombot, és ne felejtsd el megnyomni a kis csengőt sem, hiszen így tudsz majd értesülni mindig, amikor új videót töltünk fel. Ha van valami megjegyzésed, építő jellegű kritikád, vagy akár ötleted, azt írd meg nyugodtan kommentben, hiszen szívesen fogadjuk az ilyen jellegű tanácsokat per kommenteken. Én Ricsi voltam. Én pedig Laura. Ez itt a Keep Rolling Studio. És találkozunk a következő videóban. Várjál, kimaradt a lejátszási lista. Mindenképp nézd meg a lejátszási listákat a csatornákon, mert azon könnyedén navigálhatsz a tartalmak között. Mivel készülünk majd pár újdonsággal. All of my line about nothing, why won't you go get you $1 or something? Don't hang with a who line for nothing. I see that we different, you riding, I double. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune, I'm flipping the ride.